Ez nem jó. De. 4 évig szopatta magát. Vannikám, figyelj ide, figyelj ide. Mennyi vagy? Figyelj ide. 14. Na, figyelj ide, figyelj ide. 15 leszel, figyelj ide. Úgy telt el 1 év az életemből, hogy... Istenem, mi lesz a szülinapom? Ha van elég érdeklődő, belevágunk, bár szerintem már az elején lemorzsolódik a fele. Minden vicc egy jó csattanóval zárul, Például, hogy ami váratlan fordulatot hoz. van édesapám, ismerem is, ő is itt lakik a nagyszobában. A legjobb poénunkat a végére tartogattuk. Nem, hogy te nem vagy felkészülve, én nem vagyok rá felkészülve. December 31-én búcsút int a Magyar Comedy Central. Örökre. Nem mondom, egy vacsora előtt, de egy virág, semmi így. De mielőtt az utolsó lekapcsolná a villanyt, A férjednek majd mondd el te. tölts velünk egy egész napos búcsú maraton. Utolsó előadásról mindegy, meddig tartnak. Majd találkozunk oda át. Nem tudom, kell-e. Köszönöm, csókolom, szevasztok. Nevessünk együtt a végén. Zseniálisak voltatok. Stand-up maraton. Ma egész nap a Comedy Centralon. Hello! Ez nem egy tipikus karácsonyi történet. Ez a prémium ünnepi ajánlata. Készen álltok? Mert idén a prémium még több. Nyiss egészségszámlát a prémiumnál, vagy fizess be a már meglévő számládra, és a 20%-os adójóváírás mellé egy Mini Cooper E-t is nyerhetsz. Részletek premium.hu. Az ordugulás enyhítése kellemetlen is lehet. Bemutatjuk az Otrivin Orsprék új generációját. Az új pumpa egyszerűen egy gombnyomásra finom permetet fúj, változatlan hatékonysággal kényelmesen csökkenti az ordugulást már 2 percen belül. Otrivin és lélegezz! A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Egy gyermek számára nem minden könnyű, de a megfelelő C-vitamin szint biztosítása igen. A Cebion az első számú C-vitamin csepp, amely könnyen adagolható és gyermekeknek is adható. Cebion, a C-vitamin napi adagja. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. A mosolyom titka az Oral-B eddigi legjobb fogfehérítő fogkréme. Az Oral-B intenzív whitening ionos technológiája segít eltávolítani az elszíneződéseket, és véd az ujjak kialakulásától. Akik már kipróbálták, másoknak is ajánlanák. Oral-B intenzív whitening fogkrém. Fehérebb fogak egy nap alatt. Keresse az új Oral-B termékeket az Ecofamily üzletekben és webáruházban. Elkérni egy régi holmi árát? Mostantól sima! Kérj pénzt az OTP mobilbankoddal egy érintéssel, díjmentesen és biztonságosan. OTP Bank. Vannak dolgok az életben, melyek meghatároznak minket. A műfogsor ne tartozzon közéjük. A Blendadent Ultimate ételpajzs technológiája segít megelőzni, hogy kedvenc ételei a műfogsor alá hatoljanak. Egész napos tartás, hogy azt tehesse, amihez kedve van, és egész napos kényelem, hogy mindig önmaga lehessen. Blendadent. Élet több harapással. Az ordugulás kiváltó oka a gyulladás. A Nazivin Classic oximetazolin hatóanyagával gyorsan megszünteti az ordugulást, és leküzdi annak kiváltó okát. Tartósítószermentes Nazivin Classic gyorsan enyhíti az ordugulásokát. Próbálja ki a Nazivin természetes aloe verával és a mentol és eukaliptusz műsítő illatával. Keresse a Nazivin aloe vera és eukaliptusz orsprék most 12% kedvezménnyel a gyöngypatikákban. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Ez tokkal vonóval ennyi. Frissen, olcsón adok, veszek magával,
mi megoldjuk. Minek bizonygassunk valamit, amit úgyis nektek kell eldönteni. Az Eurodixnál ez ennyi. Ha a lakás frissítést kér, a kendisütő indukciós főzőlappal 169.900 forint, a gőzfunkciós mosógép 119.900 forint. Nem tudok segíteni a lányomnak a kezeim bizsergése és zsibbadása miatt, ami idegkárosodásra utalhat. Ezért kezdtem el Neurobiont szedni. A benne található B1, B6 és B12 vitaminok segítenek aktiválni, regenerálni és védeni az idegeket. Így végre újra segíthetek neki. Mondjon igent az egészségesebb idegekre. Neurobion. Keresse a Neurobiont most 15% kedvezménnyel a Patika Plus gyógyszertárakban. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Kialvatlanság? Hátfájás? Stressz miatti fejfájás? Ha kell egy gyors megoldás, az Algoflex Rapid 3-szor gyorsabban szívódik fel és enyhíti a fájdalmat. Algoflex Rapid, egy kapszula 7 féle fájdalomra. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Vakrandi lesz. Gyerekként nyilván egy csomó mindent